Sziasztok! Ma rátekintünk arra a személyre, aki régen a szívedben volt, lehet, hogy még most is ott van, de már nem vagytok együtt. Úgyhogy a régi szerelmedre tekintünk most rá, hogy mi van vele. Megtudjuk, megkérdezzük és megtudjuk, hogy mi van jelenleg a régen szeretett személyeddel, akit lehet, hogy még mindig szeretsz, de minden esetre érdekel az ő jelenlegi állapota, úgyhogy lássuk, mi van a régi szerelmeddel. Mi az ő helyzete jelenleg? Kijött a veszteség, a házasság, az állandóság, az örvendezés és a gondolat. És ebből úgy tűnik nekem, hogy bár egy kapcsolatot, amiben ő jelenleg benne van, azt úgy éli meg, hogy az veszett fejszenyele, szóval, hogy az már semmire se való, meg nem jó, meg rossz, csak a nagyon muszáj kommunikáció és érintkezés van meg abban a kapcsolatban, és azon gondolkodik, hogy mit csináljon ebben a helyzetben. Tehát, hogy úgy tűnik, hogy ő egy olyan kapcsolaton gondolkodik, ami már teljesen kiüresedett. Én itt úgy érzem, hogy ő ebben jelenleg benne van, de esetleg az is előfordulhat, hogy nincsen, hanem egy múltbeli kapcsolaton gondolkodik, de én azt érzem, hogy ő a jelenlegi kapcsolatán gondolkodik, vagy arról gondolja ezt, hogy így, hogy ilyen. És megkérdezzük, hogy mit jelent itt a veszteség, rákérdezünk, hát a bővebb információt kapunk a veszteségről. És az örvendezésre is kérnek szépen. A veszteségre kijött a szomorúság és a levél, és én nekem ezzel kapcsolatban az jön, hogy ő már csak azt éli meg ebből a kapcsolatból, hogy ez állandó rossz közérzetet okoz a számára, hogy rosszul érzi magát. Közben most gondolkodom, mert elfelejtettem, amikor raktam le, jött az üzenet, és nem mondtam ki rögtön, és elfelejtettem, és próbáltam visszaidézni, de abszolút nem jut eszembe, hogy mi volt, mert gyorsan jött a másik is. Ugyanis amikor az örvendezést ugye kiraktam oda, kijött a tolvaj, a gyermek, a bíró és a vágy, és itt pedig az jött, hogy pedig úgy gondolta, hogy érdemes lenne ezt a kapcsolatot megújítani, jó lenne, hogyha ebbe több szenvedélyt, több tüzet vinnének, de mégis úgy tűnik, hogy ez sem hozott semmilyen eredményt, és ez az, ami őt nagyon foglalkoztatja, vagy a jelenlegi helyzetét ez az állapot jellemzi legjobban. De akkor megnézzük, hogy egyébként a gondolataiban mi van, mert itt ugye ez az összegző, helyzetelemző állapoton is gondolkodik, vagy hát legalábbis erre a megállapításra jutott ő is, és mi az, amin ez a valaha szeretett személy még gondolkodik, milyen gondolatai vannak neki mostanában, vagy mi az, ami foglalkoztatja.
Mi az, ami őt így leköti, lássuk. Kijött az özvegyember, a levél, a lelkész, a pénz és az állandóság. Hát ugye az, hogy ő magányosnak érzi magát. Tehát ez szorosan kapcsolódik az előzőhöz, hogy ahol ő jelenleg van, vagy az ő jelenlegi helyzetében, ő nagyon magányosnak, hát tulajdonképpen kiüresedetnek érzi az életét. A kommunikáció sem éri el azt a szintet, ami ő neki a vágya lenne, hogy ő valóban tudjon az ő mély gondolataival csatlakozni valakihez, és úgy tűnik, hogy a pénz körül is nagyon sokat járnak a gondolatai, sőt, állandóan a körül járnak a gondolatai, a pénz és a vagyon körül, de mindjárt megkérdezzük, hogy miért. De minden esetre ez a két fő téma van, hogy ő nagyon magányos, nincs akivel beszélgessen, nincs akivel megossza a mélyebb érzéseit, gondolatait, és hogy mi van az anyagi helyzetével, a munkájával, és úgy látszik, hogy ez az aggodalmaskodás, ez nála állandósult, és akkor kérnék valami kiegészítő információt még az özvegyemberre. Mit tudhatunk meg ebből, vagy erről ebben a témában? És a pénzzel kapcsolatban mi az, ami plusz információt tudhatunk meg? Az özvegyemberre kijött a látogatás, az ellenség és a szerelem. És ő azt reméli, vagy azt gondolja pontosabban, hogy nagyon jót tenne neki egy találkozás valakivel, de állandóan olyan körülmények jönnek létre, amelyek őt megakadályozzák abban, hogy ez a találkozás létrejöjjön, ami viszont a találkozó, tehát az elmélyülést is akadályozza, tehát ugye ennek a kapcsolatnak, akivel ő szeretne találkozni, ennek az elmélyülését is akadályozza. Ugyanakkor ezen rengeteget gondolkodik, tehát mivel már a gondolataiban is itt van a szerelemnek az érzése, tehát hogy már megfogalmazódik benne, hogy ez megakadályozza ez a találkozás ellehetetlenülése, ezért az érzelmek mélyülésének is útjában van. A pénzre viszont kijött a remény, a kevés pénz és az üzenet, és nagyon bízik abban, hogy ebben a szűkösségben, amiben ő jelenleg van, hamarosan érkezik valamilyen sorsfordító, pozitív üzenet, hamarosan valami jó hírt kap, és akkor fordul az ő szerencséje, legalábbis ő reménykedik ebben. Egyelőre nem az látszik ezekből a lapokból, nem az látszik, hogy ez így történne, de az biztos, hogy ő a gondolataiban ezen gondolkodik, vagy ebben reménykedik, hogy a jelenlegi szűkösség az megváltozik. No, és akkor megnézzük, hogy milyen érzések vannak egyébként benne, úgy általában véve, milyen érzések uralják az ő belső világát, milyen érzései vannak ennek a valaha szeretett személyednek. Lássuk, milyen érzései vannak. Mik vannak benne?
Kijött a bíró, a féltékenység, az állandóság, a katonatiszt és az üzenet, és az jött itt közben, miközben raktam le, hogy nagyon fél meghozni egy döntést. És ez már jó ideje fennáll, ez a döntésképtelen állapot az életében. Ez a félelem uralja tulajdonképpen, a döntéstől való félelem uralja az ő érzéseit. És másrésztről pedig az, hogy ez a munkával kapcsolatos üzenet, tehát az ő, ami ott az előbb is ott az anyagiaknál kijött, ez a másik, ami úgy az érzéseiben is megjelenik, hogy igyekszik magát függetleníteni attól a szűkösségtől, ami ott a gondolataiban megjelent, hogy mennyire várja azt az üzenetet, vagy mennyire vár egy üzenetet, de nem biztos, hogy ez teljesen sikerül neki. És rákérdezünk, hogy akkor mit jelent itt a bíró az ő érzéseiben, mi az, ami plusz információt kaphatunk ezzel kapcsolatosan. És a féltékenységre is kérek. És a katonatisztre is kérek. A bíróra kijött a szerencse és a szerelem, a féltékenységre az ellenség, a halál, a betegség és az özvegy férfi. És ebből az jön nekem, hogy ez a döntésképtelenségét neki tulajdonképpen ez a nagy félelme nek az eredménye az, hogy nagyon-nagyon magányosnak érzi magát, hogy úgy alakultak a dolgok, hogy ő ebbe a magányosságba szinte belebetegszik, mert a külső körülmények hatására változott ő meg így, viszont a bíróra kijött a szerencse és a szerelem, az pedig azt kaptam közben, hogy megint a sorsban bízik, hogy majd a sors az megoldja helyette ezt az érzelmi kérdést. És ez így, hát eléggé ellentmond. Tehát ő most jelenleg ebben a nagyon, szinte már beteges magányosságban él, és a körülményeket okolja, pedig hát mondjuk annak a döntésképtelenségének a következtében alakultak úgy a dolgok, hogy ő ebbe a helyzetbe került, de ezt még ő nem ismeri el pillanatnyilag, és várja a csodát, igen, ez volt az a szó, ami közben jött, várja a csodát, hogy majd történik valami, és akkor jön az életébe a szeretet érzése újra. És a katonatisztre pedig kijött a bosszúság és a szerelmes nő, ami pedig, hát úgy, itt most ez nem a munkát jeleníti meg, illetve egyes esetekben lehetséges az, hogy a munkával összefüggésben van neki egy olyan személy, akit ő a nagy tart az életében, de ez őt roppantó bosszantja. Tehát úgy tűnik, hogy van valaki az életében, akinek valami köze van a munkához, vagy csak egyszerűen a távolsághoz, tehát hogy a másik vonulata ennek az egésznek, hogyha nem a munkához kapcsolódik, akkor viszont távol van ettől a szeretetnőtől,
és ez az, ami szinte megőríti, állandóan bosszúságot okoz magának azzal, hogy újra és újra eszébe jut, és újra érzékeli ezt az érzést, és akkor itt a bíróhoz kapcsolódva, tehát a jó szerencsére bízza az életét, meg a sorsra, hogy majd akkor ők megoldják helyette a problémákat, és nem arra jut, hogy a döntésképtelenségén változtasson. Még mindig nem itt tart. Jó, akkor viszont megkérdezzük, hogy esetleg te vagy-e az a személy, akit ő a nagy szerelmének gondol, a nagyon tökéletes nőnek, vagy hát a férfi vagy, akkor kérlek fordíts meg, de az a lényeg, hogy az ő párjának gondol. Tehát az a kérdés, hogy a régi szeretett személy, a régen szeretett személy hogyan gondol a nézőre? Milyen gondolatai vannak, ha a nézőre gondol, a videót nézőre gondol, ennek a szeretett személynek milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan? Milyen gondolatai vannak? És kijött az ajándék, a gyermek, a féltékenység, a szomorúság és a halál, és mint egy nyári szellő és egy nyári fuvallat olyan módon érkeztél te az életébe. Ez jött, amikor leraktam a lapokat az első 2 lapnál, tehát, hogy olyan voltál, vagy olyan, igen, tehát amikor rád gondol, akkor ő ezt a kellemes érzést érzi elsőre, tehát, hogy ez a veled kapcsolatos első gondolata, hogy mint egy nyári fuvallat, olyan finom és lágy, és nagyon melengető, szívmelengető érzést váltasz ki, vagy gondolatot váltasz ki belőle. Hát aztán utána megjöttek a kevésbé szép lapok is, de ez nem azt jelenti, hogy ő csúnyát gondol rólad, vagy rosszat gondolna, sokkal inkább azt jelenti, hogy nem vagytok együtt, mert a féltékenység az ugye vagy féltékenységet jelent valójában, vagy félelmet, de majd mindjárt megkérdezzük. Ugyanakkor szomorúságot is mutatnak a lapok, és a halállal pedig azt, hogy tulajdonképpen megszakadt ez a kapcsolat köztetek, és ez is ott van a gondolataiba, és ez is okozza az ő szomorúságát. De akkor megkérdezzük itt a féltékenységet, hogy ez mit jelent itt valójában, mit tudhatunk meg erről bővebbet a féltékenységgel kapcsolatosan. És a szomorúsággal kapcsolatban mit tudhatunk meg? És a halálra is kérnék szépen valamilyen információt még. A féltékenységre kijött a pénz és a szerelem. Hát ez nagyon nagy érzéseket jelent itt, így ilyen kombinációba, és jelenthet ebben az esetben féltékenységet is, tehát mivel nagyon mélyek az érzései irántad, ezért jelentheti azt is, hogy tényleg féltékeny, vagy jelentheti azt is, hogy megrémíti őt ez a mély érzések, amit te kiváltottál belőle, vagy te kiváltasz belőle még mindig. Ugyanis a szomorúságra kijött a hűség, az utazás és a katonatiszt, és ez azt mutatja, hogy
már jó ideje, és még jó ideig is fennáll ez a szomorú, ez a negatív állapot az ő gondolataiban, a veled kapcsolatos gondolataiban, mert úgy alakultak a dolgok, hogy most jelenleg ugye távol vagytok egymásról, ez egyértelműen mutatják a kártyák is, és a halálra pedig kijött az üzenet és a gondolat, és nagyon-nagyon szeretne ő legalább a kommunikáció szintjén újra kapcsolatba lépni veled, függetlenül attól, hogy tudja ő, hogy befejeződött ez a dolog köztetek, de nagyon sokat gondolkodik rajta, hogy olyan jó lenne beszélni, annyira vágyik rá, annyira mélyen gondolkodik rajta. Hát leginkább itt ez a pénz és a szerelem lapja ezt erősíti, illetve az, ahogyan itt az elején kijött az ajándék és a gyermek, tehát az egy nagyon nagy és nagyon mély gondolatot veled kapcsolatban, nagyon mély gondolatot jelent. Jó, megnézzük az érzéseit veled kapcsolatban, hogy milyen érzéseket táplál irántad, vagy milyen érzések vannak benne, hogyha úgy igazából mit érez ő irántad, milyen érzések vannak benne, milyen érzések vannak benne a régen szeretett személyben a néző iránt, milyen érzések vannak, mit érez a néző iránt ez a szeretett személy. Kijött a pénz, a levél, a ház, a hamisság és a bosszúság. És itt az érzéseinél jött ki az, hogy őt nagyon mélyen érintette a kettőtöknek a kommunikációja, a kettőtök között lévő kapcsolat, és az még mindig nagyon elevenen él benne. Az még mindig ott van. Egyes esetekben azt is jelentik itt ez a hármas kommunikáció, hogy te jelentetted, vagy te veled érzi azt, hogy otthon van nálad, és ez a nálad, ez most nem azt jelenti feltétlenül, hogy a te lakásodban, hanem amikor veled van, akkor éli meg az otthon vagyok érzését, és veled úgy tud beszélgetni, ahogyan az a legszebb dolog a számára, tehát a legjobb érzést váltja ki benne a veled való kommunikáció. És kijött ugye a hamisság és a bosszúság, és ez pedig egy ilyen látszat komisságot jelent, egy látszat problémát az ő érzéseiben, tehát ezzel a látszat aggályoskodásával ezzel takarni próbálja az ő valódi érzéseit. Ugye az előbb a gondolataiban azért ott kijött, amikor rákérdeztünk, hogy mi ott az a féltékenység, akkor ott nagyon is megmutatkoztak azok a nagyon mély érzések, és itt most én ebből a hamisság, bosszúságból azt érzékelem, hogy ő ezeket próbálja lenyomni magában. De megkérdezzük, hogy mit jelent itt ez a hamisság, mit tudhatunk meg róla bővebbet, mi az, amit még pluszba megtudhatunk erről. És a bosszúság, mi az, amit plusz tudhatunk.
A hamisságra kijött a katonatiszt és az üzenet. Ez már többször is kijött, ugyanilyen sorrendben, ugyanilyen kombinációba, tehát ez az, amivel próbálja fedni, eltakarni ezzel a beszéljünk egymással, vagy igazából, amikor így nagyon magával sodornák az érzések, akkor például olyat mondhat magának, hogy ez csak munka volt, meg nem lesz ebből más semmi, hiszen távolság van, meg egyébként is másféle módon kommunikálunk, és nem volt ez régen se jó, tehát mindenféle zagyvaságot összehord, csak azért, hogy ő neki ne kelljen szembesülnie azzal a mélységgel, amit ott az előbb már láttunk. És itt a bosszúságnál pedig kijött a házasság, a váratlan öröm, az utazás, a veszteség és az örvendezés, és abban az esetben, ha ő most egy kapcsolatban van, akkor az a helyzet, hogy az ő bosszúságát, az ő problémáit, az ő aggodalmait, az a kapcsolat nagyon is befolyásolja, és nagyon negatív irányba befolyásolja, tehát nagyon sokat rákeni tulajdonképpen arra a kapcsolatra, annak a kapcsolatnak a problémáira, ezzel a veled kapcsolatos érzéseit, tehát amit mondtam, hogy ő elfedi, és akkor így próbálja, hogy amiatt a kapcsolat miatt van, hogy ő ez a ti dolgotok így alakult, és így nem jött össze, és még az sem jön össze, hogy együtt tudjatok lenni, vagy ő ki tudná élvezni azokat a dolgokat, amit ő szeretne, vagy veled, vagy tehát itt, ami a lapokban látszik, vagy veled, vagy valahogyan másképp, tehát hogy ő meg tudná élni az életnek a szebbik oldalát, de én úgy gondolom, hogy ez igazából csak a látszat, a felszín, és ő nem mer belemerülni a valódi problémákba, a valódi gondjaiba. Itt a hamisság és a bosszúságnak a két lapja az, amelyik engem ebben erre visz, hogy ő csak felszínesen éli meg a dolgait, és nem engedi meg magának, hogy valójában mélyen átgondolja, átérezze az ő jelenlegi helyzetét. De megkérdezzük még azért, hogy fog-e felét közeledni a következő 1-2 hétben, tervez-e valamit, akar-e tőled valamit, fog-e csinálni, szóval fog-e ez a szeretett személy, egy régen szeretett személy, ez a régen szeretett személy fog-e a néző felé közeledni, vagy bármilyen módon kapcsolatot teremteni a következő 1-2 hétben. Fog-e valamit tenni? Szomorúság, bosszúság, lelkész, ajándék és tolvaj. Hát azt gondolom, hogy egyre inkább mélyül benne ez az a probléma, hogy ő miért érzi magát így, ahogy. Mélyülnek benne ezek az önvádak, ezek a belső viták, belső monológok, a szomorúság is egyre aggasztóbb lesz, és hát a múlton való rágódás az nagyon is erősen itt van,
és csak titokban, legalábbis ezekből a lapokból egyelőre az látszik, hogy csak titokban mer rád, vagy valahogyan veled kapcsolatosan gondolkodni, tervezni. De megkérdezzük, hogy mit jelent itt a szomorúság, miért, mit tudhatunk meg erről bővebbet, hogy tényleg fog-e ő valamit tervezni, vagy terveze. És a tolvajra is kérnek szépen. A szomorúságra, vagy a bosszúságra kijött az özvegyasszony és a kevés pénz. Valószínűleg ez az özvegyasszony azt a személyt jelöli, aki jelenleg a környezetében van, aki lehet tőle idősebb, lehet érettebb gondolkodású, felnőttesebb gondolkodású, de aki egyébként úgy tűnik számomra, hogy túl sokat nem jelent az ő számára, akivel ilyen el vagyunk. Tehát, hogy van. Viszont a tolvajra kijött a bíró, a betegség és a szerelem. És ez azt mutatja, hogy egyre erősödik benne ez a döntéskényszer, amit ő megél. Méghozzá azért, mert ez a szerelemérzés is ugye az előbb nem jött ki az érzéseknél, csak a gondolatoknál, és itt megint az jön ki, hogy azért erősödik benne ez a döntéskényszer, mert a saját belsejében minden különösebb külső hatás nélkül is egyre erősebbé válik ez a szerelem érzése. Persze minden külső hatás, ez így nem teljesen igaz, hiszen ha például ő erőszakkal gondolkodik úgy, hogy ő nem szerelmes, akkor az pontosan az ellenkezőjét váltja ki érzelmi szinten, mert ugye ami tiltva van, így gondolatilag, vagy tehát bárhogy, tehát egy tiltott dolgot az sokkal jobb, sokkal nagyobb vágyat kelt bennünk, hogy megszerezzük. Ugye a tiltott gyümölcsre is mindenki jobban vágyik, mint amit szabadon el lehet venni, és ezzel, hogy ő nem engedi meg magának, és ugye a bosszúságra már sokszor kijött, hogy ő nem engedi meg magának ezt az érzést, ezzel azt éri el, hogy egyre erősödik benne, minden egyéb nélkül, csak maga a tény, hogy nem engedi meg, ennyi elég ahhoz, hogy erősödjön. És ez az érzésnek az erősödése magával vonja azt is, hogy a döntéskényszert is egyre erősebbnek érzi, hogy valamit már kezdeni kellene. De pillanatnyilag nem látszik az, hogy ő konkrét lépéseket tenne. Egy dolog látszik, hogy ő nagyon rossz körülmények között van érzelmileg is, és gondolatilag is, és nagyon reménykedik abban, hogy az élete jobbra fordul, és erős érzések vannak benne irántad. Ez is egy nagyon pozitív, amit mutatnak a lapok. Úgyhogy hát a következő 1-2 hét talán még nem. Én azt gondolom, hogy jelentősebb fordulatra majd ott a november vége időszakban, tehát egy 2-3 hét múlva, 3-4 hét múlva inkább ott lehet majd számítani, vagy ott van nagyobb esélye. Pillanatnyilag nem gondolom, hogy azon túl, hogy egyre erősödik benne ez az érzés, nem gondolom, hogy tettekké fajulna, vagy változna, alakulna át. De azért köszönöm, hogy itt voltál, és megnézted, és remélem, hogy valami vigaszt azért ad számodra is, hogyha ez fontos, vagy valami, amit hallottál, vagy valamilyen hasznos dolgot kaptál, ebben bízom, és köszönöm, hogyha ezt
egy lájkkal kifejezed, egy kommenttel, vagy megosztással, feliratkozással esetleg. Szóval, hogyha úgy érzed, hogy ez neked valami jót, pluszt adott, akkor így tudod visszajelezni a számomra, hogy érdemes csinálnom ezeket a videókat. Úgyhogy köszönöm szépen, és mindenkinek minden jót kívánok, türelmet, kitartást, és minden jót. Sziasztok!